sudden the radio stopped working, and then flooding just disappeared. Crazy forest. Lol. Is this who I think it is? Casey, say hello to Alan Wake. Mr. Wake, this is Special Agent Alex Casey. He'll escort you to our car. Casey, I'll meet you there, right after I take a look around. If the flooding's receded, there might be evidence we missed earlier. Okay. See you there. Alex Casey, how? Is this the dark place? No, it can't be. I got out. Yeah, the PI from your books has the same name as me. Great. Moving on. It's a bit of a hike to the car, Wake. Get your bearings, and we'll head out. I need another minute. Cauldron Lake. I thought I'd never see this place again. Take your time, but you should know these woods aren't the safest. Yeah. It's getting dark. You have a flashlight? It's not safe without light. I have a light and a gun. You can relax, Wake. And pages. If you see pages of writing anywhere, you must take them and keep them safe. Our lives could depend on it. They have vital information. We know about the pages, Wake. We'll keep an eye out. Okay. Okay, just give me a moment. It's okay. Take your time. Ez de bizarr, hogy ez a kettő találkozik. Wow. Szóval legyőztük Nightingale-t. Új festő, Wake valahogy velünk együtt kijutott a Sötét Helyről. És most az a fő feladatunk, hogy az autóval visszamenjünk Bright Fallsba, de opcionális az, hogy újra nézzük át az eddig elárasztott területet. Kíváncsi vagyok, hogy esetleg itt tudok-e menteni? Vagy muszáj vagyok visszamenni a boszorkánynak a házikójába? Attól tartok, hogy igen. Attól tartok, muszáj vagyok visszamenni. Hogyha rendesen szeretnék egy saját hard save-et készíteni. Plusz van most már egy puskánk is, amit tudunk majd fejleszteni, hogyha elég elég darabkát összeszedünk hozzá. Újratöltés, felgyorsítása. Because increase damage to enemies that are stunned, blinded or knocked down. Nagyobb sebzés vízbe olyan ellenfeleknek, akik stunnolva vannak, megvakultak, vagy kiütötted őket. Kill an enemy to restore health. The amount of restored health depends on the strength of the enemy. Ó! Ezzel a fejlesztéssel életerőt tudunk visszanyerni egy ellenfél megölésével, és a visszanyert életerő mértéke pedig az ellenfél szívóságától függ. Menő. Szóval vagyunk. Overlap. Should look around. With the flooding gone, could be further clues out there. The flooding disappeared very suddenly. Igen. I wonder if there's any connection to the overlap. To Nightingale. Igen, nagyon hirtelen tűnt el az áradás. Erre nem tudunk felmászni. És Szaga arra kíváncsi, vajon van-e köze esetleg az egésznek az egész áradás viselkedésének Nightingalehez, meg az átfedéshez. Például most már van egy padra sodródott szarvastetem, ami eddig ott volt bent a vízben, vagy csak picivel távolabb ahhoz, hogy ne tudjuk megnézni.
Painkiller! Van fájdalomcsillapító is, ami kis életerőt állít vissza, de időközben folyamatosan növeli, nyomja vissza az életerőt, tehát kis mennyiségű életerőt állít vissza, szépen folyamatosan ezt akarom mondani. Painkiller. Úgy fest, akkor a mi világunkban idézőjelben még mindig nem ment le teljesen a nap, szóval... Talán biztonságos lehet itt közlekedni? Ez mi? Egy oldal? Igen. Ellen rettenetesen pánikolt, mert nem tudta elhinni azt, hogy kijutott a sötét helyről, és mielőtt még visszamennének az autóhoz, ott nyomta Caseynek a szöveget, hogy ha oldalakat találunk, azokat el kell rakni, meg kell őrizni, mert fontos információkat tartalmaznak a túlélésünkhöz. Nézzük csak. Egy örökkivalóságig járta a... Nem is járta. Egy örökkivalóságig kergette az írónak a nyomát. Az írót, akit utált, Hemingway, Bukowski, Wake. Elkaplak, megtalállak és megfizetsz ezért. Túl nagy fába vágtad a fejszéd. Nézzük, csak leereszkedett az alagutakba. A sötét városból egyenesen az egy óceánnyi sötétségbe. A következő megálló a Caldera utcai állomású. Ezt mondta egyik profiling alatt Nightingale. Valami, egy jelenlét felmordult. Nem egy vonat, de árnyak vonaglottak az állomáson. Az író szektája várta őt ott. The cult of the word. Nem világ, hanem szó. A szó szektája. Bazd meg. Ezek voltak New Yorkban, a szó szektája. A szektás közelebb hajolt, és azt mondta, hogy a szavait közel hordom a mellkasomhoz. Addig nem szabad a tóban lenned, amíg ő azt nem mondja. Elfogták őt. Hogy elfogták volna őt, meggyilkolták, elfogták, de nem kapták őt el. Gyűlöletből újjászületett. Ott volt, de felkelt, ha jól értem. Azért lett küldve, hogy megtalálja a villanykapcsolót. Kijött a tóból, ami nem volt egy tó. He'd been on the trail of the writer forever. The writer he despised. Hemingway, Bukowski, Wake. I'll get you. I'll find you. I'll make you pay. You're in over your head. He descended into the tunnels, from the dark city, into the ocean of darkness. Next stop, Caldera Street Station. Something, a presence, rumbled. Not a train. Shadows shifted on the platform. The writer's cult waited for him there. The cult of the word. A cultist leaned close. I carry his words close to my chest now. You're not allowed in the lake until he says otherwise. He'd be caught, murdered. They got him. They didn't get him. He was reborn out of hate. He was there, but he was risen. Sent to find the light switch up from the lake that was not the lake. Érdekes. Szóval... Most már át tudunk kelni a fán. Nem állja semmi az utunkat.
mert ebben a játékban is van 180 fokos fordulat. Arra most már nem tudok tovább menni. Ó. Muszáj. Igen, a farkaskomát is elcsípte a sötétség. Oké, pici keresgélés után visszajöttem a partra, és itt a túloldalt le tudtam volna hajolni az egyik kidőlt fa alatt, és A locked box. itt van egy lezárt Is doboz. that the cult of the tree symbol on it? Aha, igen, több mint valószínű. Bízom benne, hogy a játék erre gondolta az opcionális feladat alatt, hogy menjünk vissza az elárasztott területre körbenézni. Wow! Notes and ammo. Ooh. Looks like they're tools of the trade. De jó, hogy annyi mindent itt hagynak ezek a jó emberek. Találtam egy adag alkoholt is, te király, ide mi van írva The cult akkor? doesn't see their victims as people. Ah. Remember, they look like us, but they aren't. They are like animals, and it's our job to hunt them and gut them. Emlékezzetek arra, hogy úgy néznek ki, mint mi, de valójában nem olyanok, mint mi. Ők állatok, és a mi munkánk az, hogy levadásszuk őket és kifilizzük őket. Yikes! A kis főhősnő meg is ügyezte, hogy a faszektája nem úgy látja, a tagok nem úgy látják magukat, mint a többi idézőjeles átlagembert. És? Na nézzük csak ezt. El tudjuk-e valóvá helyezni? Please. Case closed. Nightingale goes missing for 13 years, shows up murdered, and then turns into a monster. After I stop Nightingale, a rider who's also been missing for 13 years turns up. What's the connection? What kind of case is this? Érdekes case, az biztos. Szóval, case closed, I killed Nightingale, I had to. He was a monster. The flooding around Cauldron Lake receded afterward. Nothing about this makes rational sense. We found Alan Wake, a writer missing for 13 years, at the shore of the lake. Hopefully he can shed some light on this. Megöltem Nightingale-t. Muszáj voltam, mert szörnyeteggé vált. Miután legyőztem őt, az üsttót körbeölelő, az üsttónál felgyülemlő árvíz leapadt, és eddig ebből az egészből kb. Semmi értelmes következtetést nem tudok levonni, mintha semminek se lenne értelme. Megtaláltam Alan Wake-et, az írót, aki 13 éve eltűnt a túlpartjánál. Bízom benne, hogy ő tud egy kis fényt vetni ezekre a rejtélyekre. It doesn't make sense, does it? Hopp, nem. Tudtam volna még nézelődni. Ó, igen, a zenék és a televízióprogramok. I'm a beer. Szuper. Oké, akkor ez volt itt konkrétan mellettem a rejtélyes elárasztott rész. Francba, én meg bementem és körbejártam a félpályát. A csodába.
Útközben meg találkoztunk egy farkassal, aki szerencsére nem bántott minket, de wow. Na kíváncsi vagyok, hogy... Aha, Alex és Alan még ott vannak. Casey! Hello! És azóta itt állnak egymás mellett csendben. Szegényetek, mint a bizalmi problémájuk lennének egymással. Na se baj, akkor igazából ezt a terepet egyáltalán nem kellett megnéznem. Gondolom, vagyis remélem, hogy talán később visszajövünk majd még ide. Egyelőre nem tudok más csinálni, mint hogy visszamenjek az autóhoz. Azt hiszem, más feladatunk már nincs is itt, csak hogy visszamenjünk a kocsihoz, aztán visszahajtsunk a városba. Ó, tényleg, kaptunk töltényeket abból a dobozból. Ez micsoda? Propane tank, nem alkohol, bocsánat. Throwable gas canister detonates when shot, inflicting heavy damage to anything nearby. Ez egy eldobható gáztartály. Eldobjuk, meglőjük, és akkor mindenkinek fájni fog ott a közelben. That's cool. Most nézem, hogy az életerőjelzőnk mellett mutatja is, hogy az adott kezünkbe vett gyógyszer az meddig fog minket gyógyítani. Hogy elszemeteltük, és kám forrá is vált a doboz. Ez volt a fájdalomcsillapító pirula. Ahogy ide jövünk, itt milyen sötét lesz. Ez a zene egy picit amúgy mennyire a Resident Evil 1 remake-ének a villa bejárati zenére emlékeztet engem, nagyon jó. Ahogy beléptünk a Spencer villába. Ha most elmegyünk jobbra, akkor tudjuk elvileg használni a rövidítést, igen, viszont hadd nézzem meg még egyszer a térképet. Uh-oh. Szép volt. Wow! Black Mirror. Kár nem tudtam meglőni a hátát, amikor elesett. Azaz! El is dobott nekem valamit, pisztolytöltényt. Oké. Oké és oké.
Most ez, ami visszanyertem egy kicsit az elemtöltöttségből, legalább a felét. Erre már jártunk. Gondolom, de most sem fognak minket beengedni. The Federal Bureau of Control. Nem. Nem, leszarják a fejünket. Ez meg minek a hangja? Mi van erre, ami ennyire hangos? Olyan, mintha innen jönne valahonnan a közelből, de nem vagyok benne biztos. Oh! Ez az épület adja ki ezt a zajt. Ilyen szuperfuturisztikus holmi ez. Ahó! Nincs itt senki. Hiba, nem sikerült a hálózat létrehozása. Warning. Activity detected. AWE. Ó, kontrollutalás. Event in progress. Cauldron Lake. What's an AWE? Casey, what exactly does the FBC do? After New York, when I started looking for our friend here, their name came up. I pushed them for any files they had on him, but got stonewalled. They have a reputation of showing up for weird shit. They have a presence here, and now we find our writer. How about that? A Control című játék egyik kiegészítőjének volt, ha jól emlékszem, az a címe, hogy AWE. Sajnos a kiegészítőkkel nem játszottam, szóval nem igazán tudom, hogy ez pontosan minek a rövidítése és mit jelent. De konkrétan az van írva a monitorra, hogy figyelem, aktivitás észlelve, és itt van ez az AWE megnevezés. Mondjuk azt, hogy jelenés folyamatban, Cauldron Lake. Üsttó. És most megkérdeztük Casey-t a rádión keresztül, hogy az FBC-ről tud-e valamit, a Federal Bureau of Control-ról, és ő is lényegében csak annyit tud, meg annyit mondott róluk, hogy mindig az ilyen furcsa eseteknél bukkannak föl. Például most, hogy hirtelen 13 év után, plusz egy ilyen érdekes entitás észlelés után az erdőben megjelent az írónk, és hirtelen ők is itt teremtek. Legalábbis most fedeztük fel őket, de itt van valami olvasnivaló is. Karbantartási jegyzőkönyv. Clear signs of tampering. Signal was rerouted into a transmitter that is not one of ours. I fixed it so any alerts will come our way, but it's definitely concerning. I'll make a report for the investigations department. Okay. Nyilvánvaló, hogy valaki babrált a felszerelésünkkel. A jeladóból átirányították a jelet egy olyanba, ami nem a miénk. Ezt kijavítottam, hogy mostantól minden egyes figyelmeztetés hozzánk fusson be, de ez határozottan ad okot aggodalomra. Ezt jelentem okvetlenül a nyomozási szakosztálynak. Leaving this here in case I'm not the person to fix things.
these things. If you are reading this, check for tampering. We may want to put more secure metal casing around the whole thing so that the raccoons can get to it anymore. Stephen Lynn, Chief Technician. Oké, ez itt hagyom a következő embernek, ki legközelebb majd jön, hogy helyre rakja a dolgokat. Ha ezt olvasod, ellenőrizd, hogy valaki hozzányúlt a műszerekhez. Lehet, hogy még több biztonságos fém tokozatot, fémpáncélt kell elhelyeznünk a terület köré, nehogy azok az idézőjeles mosómedvék többet hozzányúljanak. Stephen Lynn, főtechnikus. Hát, mivel nem dolgozunk az FBC-nél, ezért gőzöm nincs, hogy mit kéne megnézni ezen az eszközön. Hopp, itt van valami. Station 11. Station Model I-32 Station. Ez mindenképp érdekes, tök jó, hogy eljöttünk erre megint. Ó, csak nem egy uzsonnás doboz? De ezt már kinyitottam. Oké, ez már megvolt. Alex Casey. Oké, hát mivel nem az én dolgom, azért gondolom hagyom, hogy itt szóljon az éjszakába. Előbb-utóbb az éjszakába. És egyszerűen csak visszamegyünk a városba. Oké. Ó, most nézem, hogy van 2 aktánk, amiben nem pakoltunk be dolgokat. Stash found at the Cauldron Lake shore. Oh. Oké. Szóval... Üst-tó partjánál talált lerakat. Oké. Ebben a dobozban volt egy feljegyzés, ami bátorította a szektatankokat arra, hogy az áldozataikat ne embernek tekintsék. Cult of the Tree. Úgy van 2 is, hello! Aha, és ezt olvastuk abból a dobozból. Note reminding cultists that victims are like animals. Ez megy hozzá a pszichológiájukhoz. Dehumanizing their victims. They are the predators. Their victims are just prey. Nem tekintik embernek a prédájukat. Ők a ragadozók, akikre vadásznak pedig csak préda. Triangle carving on the table where Nightingale was found. 3-szög faragványuk azon az asztalon, ahol megtaláltuk Nightingale-t. Oh yes! Ez valamiféle fajta jel vagy aláírás lenne? Azt akarták, hogy ezt a tetemet valaki megtalálja? Vagy csak egy átlános firka? Cult's use of imagery feels almost commercial-like branding. Oké. A szekta jelképének a használata úgy néz ki, minthogyha reklámoznák magukat. Branding. Cult imagery is usually subtle, recognizable only by members. Here the use of symbols is enthusiastic, eye-catching. Szóval a szekta jelképe óvatos, nem feltűnő és csak a tagok számára észrevehető. A szimbólumok használata itt eltökélt és mégis szemrevételezhető. Megragadó. Ó, most már nincs itt se a motor, se a furgon. Csodába. Bright Falls! Menjünk szépen vissza innen.
Mr. Wake, we're taking you back to our field office in Bright Falls. You can freshen up there, and then we'll talk properly. Ellen egy szót se szól. Hey, Mom. Before you say anything, I'm totally fine. Don't freak out. Dad shouldn't have even texted you. Logan? No one texted me. What's going on? I'm totally fine. I slipped, that's all. God, it's not the end of the world. Put your father on the phone. Mi a fene? Okay. Dad, it's Mom. Don't worry, hon. Logan slipped in the shower and bumped her head. She has a slight concussion, but I'm keeping an eye on her. Lucky I heard her fall. She could have drowned. Jesus, David. Why didn't you call? I tried. It didn't go through. She's fine, really. But what about you? You sound stressed. No, it's, just weird case, that's all. Well, if you need a hint, my years of board game victories tell me Colonel Mustard did it. I'll keep an eye out for him. Okay. Love you too, honey. Az a francos mustár. Say bye to Logan. Just tell her I love her. Bye for now. Szagának a lánya fürdés közben megbotlott és beütötte a fejét, de elvileg nincs semmi baj. Hogy egyszerre isszák a kávét. Is there anyone you'd like us to reach out to, Mr. Wake? You've been gone a long time. No. A felesége? No. They'd be in danger. Oh. They'll come for me. Okay, let's talk about something else. Robert Nightingale. Do you know him? You were both here in 2010. The Dark Presence got him back then. That's the last time I saw him. 13 years. Oh, fuck me. Tell us about the pages. You had what looks like a title page with you. Return. Is this the name of the story on these pages? The writer's name has been scratched out pretty violently, but your name can still be made out underneath. Scratched out. Jaj. Yeah. Mr. Scratch. Did you write these pages, Mr. Wake? I'm trying to remember. It's a crazy jumble, like a nightmare. It doesn't make sense. I remember. Waking up in places with no memory of how I'd gotten there. It was out of control. I didn't need another mugshot in the fucking tabloids. Had I already done the show? Was that a recording?
Na hát, Sagan meg Alex megpróbált kérdezni pár dolgot Ellentől, hogy mi történt vele, ő írta az oldalakat, értesítsenek-e bárkit, hogy végre 2010 óta előkerült, ugye feleségét, bárkit. De Ellen azt akarja, hogy ne szóljanak senkinek, senki nem tudjon a visszatéréséről, mert az a bizonyos valami, a sötét erő előbb-utóbb vissza fog érte jönni, és bárkinek is szólnának, azokat csak veszélybe sodorná. Aztán megtalálták nála a kéziratoknak a címpéldányát, amire a visszatérés volt ráírva, de az író neve ki volt mondjuk úgy, hogy satírozva. It was scratched out. Mr. Scratch lehet csinált valamit végül, de Ellen ezt nem mesélte el ezt részletesen, mert szegény próbált emlékezni arra, hogy mi történt vele az elmúlt 13 évben, de nem megy neki könnyen. Azt mondja, hogy az egész olyan, mint egy rémálom, egy hatalmas összevisszaság a fejében. Aztán a szomszédos szobában meglátott a földre kifolyva valami fekete löttyöt a fényben, és minthogyha azonnal megindultak volna az emlékek a fejében, és most úgy néz ki, hogy az emlékeit fogjuk mi újra játszani, ahol olyan, mintha egy talk show-ba kerültünk volna. Oda nézzetek, ott van Sam Lake középen, itt van Alan Wake. I felt a strange pull toward the TV. Igen, meg kell néznünk a televíziót, ez egy dolog, és egy pillanat kíváncsi vagyok valamire. Így sem működnek a tükrök. Oké, hát a sötét helyen vagyunk végül is, bármi megtörténhet itt. In between with Mr. Door. Mr. Ajtóval. In between Mr. Door. Oh, wow! Itt vannak az énekesek, akikkel jó sokat dolgoztak együtt a játék készítésekor. Wow, na nézzük meg, hogy mi folyik itt a tévében. Ellen kicsit zavarodott, hogy ez a talk show, amiben most váratlanul bekerült, hogy volt-e már ebben. Csinálta-e ezt már, vagy mi lesz itt? Good to see you, Alan. Great to see you. Welcome back to the show. Come on, sit down, sit down. Woo! Old Gods of Asgard. Man, it is so good to see you, Alan. This must be an exciting time for you. Tell me, does it ever get old? Sorry, does what get old? Publishing a new book. Are you okay there, my friend? You look like you've been cooped up in the writer's room for a few too many years. This is exactly how I feel. You know, I've waited so long to get my hands on the sequel to Departure. You left us on quite the cliffhanger. We've all been dying to know what "it's not a lake, it's an ocean" really means. Amúgy igaz? You and me both. Well, our wait is over. Your new book, Initiation, hits the shelves tomorrow. Oh. That's exactly what every reader will be asking. This book is mind-bending. It's so cerebral. I mean, how would you describe it? An auto-fictional thought experiment? A horror story? A postmodern detective story? Wait. This isn't right. I haven't written anything. He's so humble. Okay, you got me. Good prank. Very fun. Jaj. But yeah, sad to say, I've not written this. I'd remember if I'd written a book, right? Or maybe it was written by your evil double. Mr. Scratch. Well played, man! That is spot on! Playing the role here. Pretending the world of the book overlaps our own. That's very meta indeed. You see, Initiation tells the story of a fictional writer named Alan Wake,
who is trapped in a nightmare, desperately trying to find the manuscript of a novel he has forgotten he has written. The book is set in New York, but it might not be New York at all. He is tormented by his dark doppelganger and guided by visions of a fictional detective he has written. That's right, Alex Casey is in this book as well. De jó. I guess we'll just keep doing this the whole show. The joke's on me. But isn't that what you sign up for with autofiction? Well, but seriously, I found the structure of the reality you build in the book fascinating. It reminded me of The Matrix. I mean, the writer is physically in his writer's room, trapped there, and he projects himself out to this dark dream of New York through the story he is writing. Like astral projection. Did I get that right? Yeah, that's exactly right. Go on. I should be taking notes here. This is great stuff. Notes to that other Alan Wake in that room writing this as we speak? Are we all in your story, Alan? Wow. No, I wish you every success with your new book, Alan. I hope it's as successful as your best-selling Alex Casey series. Láttátok a bögrét? Hits the shelves tomorrow. After this, I'm sure we'll all be eagerly awaiting the culmination of this hero's journey trilogy of yours. A book called Return, perhaps. Hoppá. Man, thank you for one of the strangest interviews of my entire career, Alan. All this talk of meta-narratives. I'm expecting to disappear once this scene ends. Hello? Haha, nem is ott ültem. Wow! Something's not right here. I needed to get home. To Alice. Oké. Van egy új könyv, amit elvileg nem Ellen írt, hanem a gonosz hasonmása. Talán Mr. Scratch. És ezt a könyvet Initiationnek hívják. Pont ez volt a fejezet cím is, hogyha jól láttam. És ez a Mr. Door nevű talkshow vezető megkérdezte, hogy mi lesz olyan az ezt követő könyvnek a címe, csak nem a visszatérés, The Return. Pont azzal a kötettel került vissza Ellen elvileg a idézőjelesen való világba. De amint a műsornak vége lett... Some kind of joke? Initiation? I never wrote a book called Initiation. This felt like a bad dream. Igen, Ellen... Like a good horror story. Igen, Ellen nem emlékszik arra, hogy ezt a The Initiation, vagy a Beavatás című könyvet valaha megírta volna. De azt mondja, hogy milyen remek horror történetnek hangzik. De valami határozottan nem stimmel itt, szóval próbáljunk meg innen kijutni, ha lehetséges. Ó. Pillanatra azt hittem, hogy elkezdünk felmászni, de rosszul gondoltam. Writer's room currently unavailable. Ó, akkor Ellennek is lesz egy kis szobája, mint Sagának. Csak ezt az író szobájának fogjuk hívni. Bandroom. Old Gods of Asgard. Igen, ők azok? Old Gods of Asgard. That name sounded familiar. Ismerősnek hangzik a név. 665. Neighbor of the Beast. 665. A bestia szomszédja. Mr. Door? I was a mess. I'd never heard of this talk show or Mr. Door before. None of it felt right. Was I losing my mind? Mondja, soha nem hallott erről a talk showról, sem pedig len a hostról, Mr. Ajtóról. Itt van Alex Casey-vel is. Sőt, ebben az Initiation könyvben Alex Casey és szerepel. De jó.
Oh, my interpretation of many worlds. Dr. Casper Darling, őt is a kontrollból tudjuk megismerni. Én értelmezésem a sok-sok világról. Dr. Casper Darling. Oh. 665? A bestia szomszédja. There was something here. A broken transmission I couldn't quite make out. Szóval jelen volt itt valami. Egy... A message? Impossible to say. Egy nem érthető jel vagy jeladás, ami nem volt számunkra egyértelmű, de hogy mi volt ez, egy üzenet, vagy valami ilyesmi, lehetetlen volt megmondani. Murderer stalks shadows. Murderer cult rumor spreads. Night Owl News. Tároló? Milyen sok öltény van ide felrakva. Nem csak az öltözőbe, de ide is. Oh. There was something in the studio with me. I had to get out. Volt velem valami a stúdióban, és ki kellett jutnom innen. De nyilván a kijárat feliratú ajtó nem nyílik csak úgy ki. Úgy örülök, hogy ellennel is játszunk végre ilyen hosszú idő után. És itt úgy értem, hogy amióta megjelent az első eredeti játék. Jaj. Waking up from the nightmare, I felt like a drowning man gasping for air. This place felt familiar. A ghost of a memory surfaced, about riding here for countless days. Ellennek ez a hely ismerős volt. És az emlékeiből egy kicsi felrém lett, minthogyha már rengeteg időt töltött volna idebent. Az írószobájában. Initiation Draft 1. A plotboard for mapping out a story. On the index cards, the nightmare that just happened to me. A summary of the story so far. But other notes as well. Warnings. I had written them. I couldn't remember what it all meant. The name Scratch filled me with dread. I could trust these words. I had to act on them. You must write to escape. Írnod kell, hogy megszökj innen. Oké. Ellen azt mondja, hogy olyan szavak, jegyzetek, címkék vannak itt, amiket nem emlékszik, hogy valaha megírt volna, de úgy érzi, hogy bízhat ezekben a szavakban, mert írnia kell ahhoz, hogy megszökhessen innen, és ebből talán tud egy történetet kovácsolni, és maga a név, az a Mr. Scratch, ez félelemmel tölti őt, meg akárhányszor rágondol. Felébredés egy rémálomba. A talkshowban azt hittem, hogy otthon vagyok New Yorkban, de semmi sem volt helyes, semmi sem érződött helyesnek, jónak. Még mindig csapdába voltam estve a Sötét Helyen, egy rémálomban, ami a mi világunkon túl van.
Az írószobája volt az én biztonságos helyem. Az írásom hatással volt a külvilágra. Megpróbáltam egy olyan történetet írni, hogy megszökjek erről a helyről. És ennek a történetnek a beavatás volt a címe. Senshi is. Ellen mondogatja itt, hogy muszáj vagyok írni, muszáj vagyok írni, muszáj vagyok írni. Ez a történet, ezzel a történettel, amit írtam, ki tudtam magam vetíteni helyekre, és megpróbálhattam keresni módot arra, hogy megszökhessek. Ezt rengetegszer próbáltam már meg, egyszer sem sikerült, és ez a hely a felejtésre ösztönöz engem. Minden, amit Ajtó, gondolom itt Mr. Dorra gondolunk, mondott, igaznak érződött. Ez vajon az én írományom része volt, vagy valahonnan máshonnan jött elő? És vannak itt jegyzetek, hogy a sötét hely, csapdába esve, és írnod kell ahhoz, hogy megszökhess innen. Első rész, késő este, ez a fejezet címe is, késő este. Olvass el, vigyázz Scratchre, Alice, Ellen feleségének a neve. Oké. Ez itt a storyboard, ezt kell majd megtöltenünk írással, hogy gondolom haladjon a sztori. Itt is van rádió, meg televízió is, VHS kazettel a játszóval. Egyelőre nem mehetünk ki. Ez nem a kivezető út, azt mondja Ellen. Oké, akkor hajrá, próbáljunk meg írni, amivel hát ha előrébb tudunk haladni. Újra kezdjük a talkshownál a szituációt. Ellen írja a sztorit. Oh. And of course we have Alan Wake here, best-selling writer, the books, the films are based on. Let's do this! Meg kell próbálnom kijutni a stúdióból. Nem lesz ennyire egyszerű. De ezúttal most Alex Casey is itt lesz velünk. Welcome back to the show. So, Alan, as the creator of the character, how do you feel about this? Sorry, what? I know it can be an awkward question with the man sitting right next to you, but I mean, how do you feel about him in the role of Casey? Does he look the part to you? Max Payne. He looks exactly like I always imagined Casey to be. It's uncanny. Thank you. That means so much to me. I'm a huge fan of your books. So, what's the problem, Alan? Because on more than one occasion, you voiced your reservations about the adaptations. It's not that. They're their own thing. They've gone with choices that are different from mine. I feel protective about my stories, and these adaptations... I don't know. I guess I just wish I could have been more involved in making them. Well, in that case, you won't have seen this either.
we have a clip from the new film Murder Case Casey. MCC. Do you want to say something first, Sam? Nah, just roll it. This city was an old scar that refused to heal. The rain made it fester. It needed the sun, but there was only the night. I was tired. Insomnia covered me like a plastic film. I was watching the world through a rain-slick window, my own reflection haunting the view. I was trying to track down a missing writer. My only clue was a table lamp, shaped like an angel. The only thing to shed light on this sordid mystery. Úristen! That's great. Murder Case Casey. Great job, Sam. Very exciting and very meta. Max I'm Payne. looking forward to seeing more. Wait, stop. What was that about a writer? About a lamp? Picsába. Megint rossz helyről látunk fel. Ebben a kis filmbevágásban Alex Casey egy írót keresett, meg egy lámpát. Vagyis egy írót, meg egy lámpáról is szó volt. De őszintén alig tudtam arra figyelni, mit mond, mert annyira el voltam ájulva a tökéletes Max Payne hangulattól, hogy kicsit elvesztem. Az igen. Öt, hat, öt. Érdekes. Ez nem változott. Haha! A televízió most kukán maradt. Így mozgatom a kamerát, olyan, mint hogyha valaki közlekedne a tükörben. Nem tudom nem látni a kontrollra való utalást megint. Hát csak a felmosó hiányzik meg a vödör. Na még egyszer. Oh! Most volt annyi eszünk, hogy nyitottnak írjuk meg az ajtót. Van itt valaki, aki dúdol a háttérben. Atyaik, ez a tükör. Akik jelzni nem fogunk menni.
Ó, a takarító irodája. Őt láttuk a fényképeken is még. Sam Lake, Mr. Door és a Old Gods of Asgard képek mellett. Kontroll! Hello! Egy másik játékban már láttalak. Ah, no rain. There you are, Tom. Oh, not so much evil that not a bit of good as well. Not one without the other. Good to see you. Hát hello. A kijáratot keressük. Hey, I can't seem to find my way out of here. Can you point me to the exit? No totta helvetissä. Of course, Tom. The work will instruct its maker. I was gonna get something from the basement for you, but you can get it yourself now. The more cooks, the worse the soup. Ne haragudj, találkoztunk már? Have we met before? Are you trapped in the dark place too? You remember Ahti, the janitor. You can't be lost if you don't worry about where you are headed. So don't worry, Tom. The sun will shine even into a heap of twigs. Just remember to turn on the lights. It won't take long when you get to work. Határozottan emlékeztet minket arra, hogy ne felejtsük el felkapcsolni a fényeket. Mi van az alaksorban? A takarító úr azt mondja, hogy az alaksorban van nekünk valami, de mi is lemehetünk érte, és nem hozza akkor nekünk fel. What do you want me to get from the basement? And my name's Alan, not Tom. Igen. Ja, mutta katsoppa, a Atti. man, but the man with the tool makes two, Tom. Eikö niin? And a man with the tool can build his own exit. It's in a shoebox, in the basement where you left it. Egy cipős doboz. Safe as in the Lord's purse. Here's the key. Azt mondja, hogy az alaksorban van egy cipős doboz, amiben van egy eszköz számunkra azért, hogy megépítsük a saját kijáratunkat. Tudod, hogy tudok megszökni? I've been trying to find a way to escape the dark place. Any suggestions? He who mouths about his troubles is the prisoner of his troubles. It's not easy to get out. But don't you worry, Tom. The home is still there where the heart is. I often think about it when I mop the floor and look into the puddle. Water is the memory of the world. Water finds its way. The janitor was a bit out there, but still a friendly face. I had to trust the basement would get me out of here. Igen, a takarító úr elég sok mindenről beszél. Sok rész az agyvaságnak hangzik, de legalább barátságos és próbál segíteni a maga módján. Talk show stúdió. Megvan a térkép. Akkor hát le az alaksorba. Ami nem erre van. Dehogy nem, de akkor körbenézünk erre is. Alan Wake! Ha innen indultunk. De most már ez az ajtó is kinyitható. Oké, és ez összeköti az egész folyosót. Oké. Nem kell erre jönnünk, erre már voltunk.
Még egy térkép. Jó, egy cipős dobozt kell keresnünk. Ha? Van itt egy pislákoló fény, amire a játék mutat is, de szerintem egyelőre nem tudok vele mit csinálni. Wow! Mintha egy Deer Fest dekoráció lett volna. Sötét van. Pizza? Wow! An old lamp in a shoebox. Oh! Was this what the janitor had left for me? Itt van a cipős doboz benne egy régi lámpával, ami úgy néz ki, mintha valami díj lenne. The third eye, a harmadik szem. Wow. Jaj, átcsaptunk pár fánkot a tányéron. The lamp felt significant. A tool for bringing light to the darkness. Hirtelen lett egy táskánk is. Between the lamp and the light overhead. Használd az angyallámpát arra, hogy fényeket mozgass, és ezzel utat csinálj magadnak. Whoa! When the light jumped into my lamp, the whole room changed. Like something in a dream. Opening a way forward. The lamp was humming. The bulb glowed. It held the light now. Oké. Csapdába ejtettük a fényt a lámpásból, a mi lámpánkba. És közben megváltozott az egész szoba. Már nem tudok arra kimenni, amerről jöttem. I felt another surge from the lamp. I could use it again. Igen. The glow in the lamp went out, shifting the light in the room. The light carved out something new from the darkness. A fénynek hála tudjuk variálni a környezetünket. The Harry Garrett Show. Megint máshol vagyunk. Oké. Az ilyen pislákoló lámpáknál tudjuk ezt használni. Szerencsére a játék jelzi külön is, hogy ne legyünk elveszve. Az egész épület máshogy néz ki. Meg máshogy érződik is. Érdekes. That looks scary. I needed to find another way out. Oké, erre nem mehetünk.
biztonság kedvéért visszaviszem a fényt, mert miért is ne? Így egy picit bátrabban jövök be ide. Ó, mert a televíziót is fel tudjuk tölteni, oké. Okay. The dark place wants to drown me. I'm losing myself. I have to fight it. I have to remember the clicker, the light switch. I lost it, but I have the lamp now. The lamp the switch was cut from. This place is a nightmare. Not real, and yet more real than anything. The danger and the horror real. It feeds off my mind, twisting whatever it takes into psychotic reality. I'm trapped here. I write to escape. I've tried this many times, written countless stories, forgotten how many. I keep failing, but I must keep trying. I use the story to dive deeper. Every word I write is a step forward on this spiral into darkness. I dive to the bottom to find the answer, the map, and the key, and the compass. It's combined to form a door leading out. But how do you open a door that's not a door? At the bottom of an ocean that's not an ocean, and a lake that's not a lake. Hello. És azóta itt állnak egymás mellett csendben. Are you okay there, my friend? You look like you've been cooped up in the writer's room for a few too many years. This is exactly how I feel. I haven't written anything. He's so humble. Okay, you got me. I know it can be an awkward question with the man sitting right next to you, but I mean, how do you feel about him in the role of Casey? Does he look the part to you? Max Payne. He looks exactly like I always imagined Casey to be. It's uncanny. Thank you. That means so much to me. I'm a huge fan of your books. So, what's the problem?